szórakozom. És hol lakik ön? Én megmondom, hogy Tatabányai vagyok. Tatabányai. Hát én meg Salgótarjánban lakom. Nem távolság, hát most, hogyha megszeressük egymást idővel, akkor össze tudjuk Igen, hozni. igen. Ez egy ismerettség, tudja, ismerettség. Igen, így van, és hány éves? Megmondom önnek között 54. 54. Na hát az nem, hát 4 évvel lennék akkor idős. Maga 4, hát nem számít ez még mai világban már. Azért igen, és mit dolgozik? Üzletkötő vagyok, üzletkötő, meg az Adidasnál, az Adidas, tudja, ez a betegség van, az Adidas betegség. Igen. Annak, hát tudja, nem? Igen. Adidas a betegség, nem itt betegség. És azzal foglalkozó gyógyszereket importálok, exportálok. Igen. És hát én leírtam magamról, hogy... Akkor utána megmondom én is, hogy mi van. Én leírtam magamról, hogy nem, hát most, igen, 160. Egy magas vagyok, és korkedvezményes nyugdíjba vagyok, mert műsős nő volt.